És tűz esetén hogy kell oltani a tüzet? Mivel? Így. Csak is poroltóval. Csak is poroltókészülékkel? Vízzel nem szabad? Nem, vízzel. De miért nem? Az ementoros áram az úgy működik, hogy csak szigorúan poroltó készülékkel. Aha. Ilyenkor rángatni kell, hogy működik. Így kell oltani, rángatva? De nem. Van beszart nála. De nem baj van, Az tűz esetén a mentést azt hogy kell megszervezni? azt még én sem tudom. Ja, és hogyha kigyullad a kicsi, a nagyja el kell oltani, értem? Igen. Pontosan. Hát ezt inkább nem teszteljük. Tehát ez a házat is elfújná, bazd meg. Ez nagyon szakszerű. Így kell használni. Aha, értem. Veszi még? Veszi hát. Eltávolítjuk a biztonsági pecket. Valahogy így. Nem tudom. Eddigra már leégett a félház. És Aha. Értem. És akkor jön az antrax. és ennyi. Te valami kigyulladt füst van benne. Na, A ementoros jövő heti adásunkban a villanykapcsolókkal fogunk foglalkozni.